Nagyon nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánk Kettős kereszt ketten főzünk rovatában. A 10. részben egy ellenállhatatlan csirkebrassóit fogunk készíteni, ami minden családtagnak a kedvence lesz, nagyon hamar elkészül, és egész egyszerűen nem lehet vele mellé lőni. Itt már láthatók is az előre előkészített hozzávalók, a felkockázott burgonya és a csirkemell, 15 dekagramm apróra vágott füstölt szalonna, 2 fej felkockázott vöröshagyma és egy védőszemüveg a hagyma pucolásához, illetve aprításához, pár gereszt fokhagyma, petrezselyem, paradicsompaszta, nagyjából 5 dekagramra lesz majd rá szükség, hogy elkészüljön az ételünk, illetve 2 deciliter zöldségleves alaplé. Ez régebben lett eltéve, most engedtük ki. Hogyha valakinek esetleg nincs a fagyasztójában alaplé, akkor természetesen vizet is használhat, ebben az esetben viszont máshogyan kell majd akkor a fűszerezést megoldani. A fűszerezésről annyit mondanék el, hogy só, feketebors és majoranna kell majd hozzá. Az, hogy ketten főzünk, a leginkább ebben a videóban nyer értelmet, hiszen a hús és a krumpli egyszerre készül, ehhez mindenképpen ketten kellünk, tehát legelőször is a kockára vágott burgonyát, ami eddig hideg vízben volt, belehelyezzük forró olajba. Egy kis kulisszatitok, hogy mivel ilyen picurka a serpenyő egyelőre, ezért a krumpli 2 részletben fog majd kisülni. Amíg Judit a krumplival foglalatoskodik, addig én elkezdem megpirítani a szalonnát. Ez egyrészt majd szépen megpirul, másrészt kiengedi a zsírját is. Aki óckodik ettől, egyébként nem erőltetjük ezt a szalonnát, olajjal is ugyanúgy meg lehet csinálni, mi így szoktuk. Közben ott szépen sülöget a krumpli, pirulgat a szalonna, és ha vetünk egy pillantást az időre, láthatjuk, hogy most van 13 óra 10 perc. Hozzávetőleg 1 perc kell hozzá, hogy kiengedje a szükséges zsírt a szalonna. Miután ez megtörtént, beleeresztjük a hagymát, először csak is a vörös hagymát, és nagyon pici só hozzáadásával megfonnyasztjuk, vagy néha azt szokták mondani, üvegesre pirítjuk, hát nem tudom mit tudjuk, üveges, megfonnyasszuk, a só ebben sokat segít, körülbelül 1,5 perc, amíg ez a folyamat lezajlik. Ezek után hozzáadagoljuk a kockára vágott csirkemellet, és elkezdjük pirítani, hogy eltűnjön ez a nyerses színe. Na már most az lenne az igazi, hogyha egy kis pörzs anyag is keletkezne, ez a bolti csirkéknél valahogy nálunk nem szokott előfordulni, tehát ezek a csirkék rögtön elkezdik nekem itt engedni a vizet. Élek egyébként a gyanúperrel, hogy ez nem így működne otthon levágott, saját kezűleg levágott szárnyasoknál. Na, a lényeg az, hogy a nyerses szín eltűnt, szép fehér lett a húsink, úgyhogy rákerülhet most már a fokhagyma. Kicsit keverek rajta, hogy piruljon össze. Így, hogy ilyen kéreg van a húson, a zamatok, az ízek teljesen benne maradnak, nem fog semmi sem elszökni belőle, és ha ezzel is megvagyunk, akkor javasolt hozzáadni azt a már említett 5 dekagramm, a képen, a videón lehet látni kb. Mekkora mennyiségű paradicsom pürét, hiszen ez majd szépen meg fogja színezni az egész brassóinkat. Jöhet az ízlés szerinti mennyiségű bors. Mi nem teszünk bele túl sokat, de egyébként elbírja. Valamint egy olyan 2 csipet majoranna, láthatjátok a videón, hogy nagyjából mennyi, és ezt is még egy olyan körülbelül fél percig szépen összepirítjuk. Sót egyelőre még nem tettünk bele, esetleg majd később a kóstolásnál. Csínyán kell belevánni, hiszen egyrészt a
füstölt szalonna is némileg sós, másrészt amikor a hagymát fonnyasztottuk, ott is felhasználtunk sót, és természetesen az alaplé is már eleve fűszeres. De hát úgy az igazi a főzés, hogyha közben azért kóstolgatjátok. Na és az összepirítást követően kerül bele ez a már emlegetett 2 deciliternyi alaplé. Ezt rátesszük, kicsit ez még hideg, de nem is baj, mert ezt az egészet így alapléstől, mindenestől az egészet visszaforraljuk. Szépen elegyengetjük az edényben az ételt, mert ezek után rá fog kerülni majd egy födő, hogy finom, puha legyen a húsink. Így né. Közben a krumpli is szépen elkészült, és nézzünk rá az időre. 13 óra 22 van még csak. Ott van a krumplinak az első adagja, az már szép piros, nagyon kellemes színe van, és készülőben a második adag. Nyilván ezt egy nagyobb edényben, nagyobb serpenyőben egyszerűbben is meg lehet csinálni, és egy picit kukkantsunk bele a húsunkba is, hát jelenleg így néz ki. Kavarunk rajta egyet. És amíg a krumpli sül, addig ez tovább fővöget a fedő alatt. Már most is gyönyörű a látvány. 13 óra 42 percet mutat az időmérő készülékünk, amikor egy utolsó pillantást vetek a brassóira. Na, ilyen kell, hogy legyen az állaga. Vigyázzatok, hogy ennél jobban ne hagyjátok a szaftot elfőni, hiszen a krumpli ezt majd magába kell szépen, hogy szívja. Belehelyezzük tehát a krumplit. Majd szép óvatosan összekevergetjük, hogy mindenhova kerüljön ebből a fincsi szaftból. Jó alaposan összekevergetem tehát. Közben nektek van időtök eldönteni, hogy tetszett-e a videó. Ha tetszett, akkor nyugodtan nyomjátok meg a like gombot, ne maradjon ki. És ha a többi receptjeink is elnyerték a tetszéseteket, akkor megkockáztathatok esetleg egy feliratkozást is. Mi bajotok lehet? Az esemény megkoronázásaként pedig az elkészült csirkebrassóit meghintjük az apróra vágott petrezselyemmel. Gyönyörködjetek a látványban, próbáljátok meg ti is otthon elkészíteni, ha egyszer megcsináljátok, akkor rájöttök, hogy nagyon-nagyon egyszerű és gyors. Ha elkészült, jó étvágyat kívánunk! Sziasztok! Főzzetek ti is kettőt!